Most föl vagyunk a interneten. Tényleg? Érzed, hogy ezekből kimaradok? Tudom. Mert... De ezért megcsináljuk. Majd. Meg. Jó van. Sajnálom. Na és mit köbbeljön a YouTube-ba, hogy megtaláljam magamat? Majd megmondom. Jó. Mikor? Megmondom papírra majd. Ezt érzek papírt. Ennek a pénznek a hátulja. Ha lehetne a pénzemre. Na csak egy 10-es. De az az én pénzem. Nem baj, van egy csomó. Tök jó, miket tudtok. El fogjuk tenni, otthon megnézzük magunkat. Tök jó. Lyukas MC, azt kötegén. Lyukas MC. És akkor kidobja? Aha. Jó. Ha azt dobják, hogy James MC, akkor... Akkor az nem jó. Nem. Lyukas MC. Na jó, mentem. Eszek valamit. Beszélnünk kell még Attilával. De pedig kicsim van mindjárt. Fölvesz minket tényleg? Lehet, hogy ezek a internet szokott talán. Profilból. Na jó, ugrálj! Internetet várakozz. Sziasztok! Jó? Jé, ez is mi? MP3. Menjünk is rátenni. Mit? Menjünk is rátenni. Elmentesem rá a zenéket, vannak a barátok. De nem is tudod rátenni. Miért nem? Hát mert lassú is a gépünk. Nem értek hozzá. Jó, és mit hallgat? Hooligans, és LL Junior, Lucky, és egy Minecraft-os zene van rajta. Meg egy Lucky a Hot 16. Metallica, Nirvana, AC/DC, Nem is ismerem. heavy metal, rock. A Hooligans az rock. Hát igen, és mit hallgat? Semmi ilyesmit. Fő, hát, persze, nem tudom mi ez. Fel kell húzni kézre, azt lehet ütni vágni. Ó, Hát de nincs felfújja, úgyhogy az most fájni fog. próbálj felfújja neked. Én nem tudom. Mi, hogy nem tudod? De ez nem olyan, most a Ruben élmény hordta össze. Hát nem, akkor fújta föl. Igen, én nyaljam meg a hudat. Az ma karácsonyban, mikor kaptam. Karácsonykor. Maximumra fel kell fújni? Felfújhatom. Te tényleg nem hallgat semmit? De, semmi ilyesmit. Hát mi? Csajos dolgokat? Nem, minden ilyen mostani. Mostani, de mi a mostani? Mostan. Háj, Mostani az rádiót mostani. hallgat az aktuális, nem? Azt is.